A találkozóra a reggeli óráktól folyamatosan érkeztek a csoportok. Zömmel fiatalok, de az idősebb korosztály is bőven képviselve volt a várt együttléten. Idén már 22. alkalommal szerveztük meg ezt a katolikus találkozót. A Kaposvári Egyházmegye fiataljai, gyermekei, idősebb korosztály is megjelenik ezen a találkozón. Találkozónk célja igazából a találkozás egymással és a Jóistennel. Különféle programok vannak, tehát van egy fő előadást. Idén Puskás Antal páros szerzetes atyát hívtuk, a páros évre való tekintettel különösen. Ez idő alatt pedig a gyerekeknek kézműves foglalkozás, illetve egyéb gyermekprogramok. Vannak. Az idei rendezvény mottója egy a Zsoltárokból származó idézet volt. Bízzál az Úrban, és a jót cselekedd. Akkor a földön fogsz lakni, és betelsz hűséggel. Puskás Antal pálos szerzetes tanításában a fiataloknak olyan örökérvényű igazságokat foglalt keretbe, mint a párkapcsolati hűség, a kitartás és az Istenbe vetett hit fontossága. Ki kell művelni magadban a kapcsolatnak a művészetét. A szeretetnek a művészetét. És ez bizony hosszú évek munkája, ezt nem lehet megsporolni. A tanítások közben a kisebbeket kis csoportos foglalkozások és játék várta, majd ezután közös szent mise következett. A szent misére számos plébános érkezett az egyházmegye különböző részeiről. Varga László megyés püspök Péter apostol székfoglalásának ünnepén szentbeszédében arra kérte a fiatalokat, hogy az Istentől kapott küldetésüknek mindig feleljenek meg. Ez csak akkor fog működni, hogyha Jézus szavára cselekszünk. Ha odafigyelünk a mennyei atyára is, és a Szentlélek a szeretet lelke által egyre szenvedélyesebben szeretjük a mennyei atyát, az Úr Jézus, a Szent Háromságot. Boldog vagyok, hogy vagytok. Örülök, hogy itt vagytok. Ti vagytok az egyház jelene és jövője is. Ha ti kitartatok, ha hűségesek lesztek Jézushoz, akkor Somogy megyében, Zala megyében él az örömhír, az evangélium. A szent mise után közös agapé következett, majd az egész napos együttlétet hálaadó imádság és áldás zárta.